Üdvözlöm a kedves nézőt, ez itt a Gödöllő Annó Podcast, Rácz Barnabás vagyok. Mai témánk Gödöllő vendéglátása a 70-es, 80-as években. Itt ül velem 3 feketeöves vendéglátós. Remélem, hogy nem lesz sok dolgom, mert ők már az előkészületek alatt is egymás szabába vágtak, és a lehető legjobb sztorikat mesélték el. Remélem nem felejtették el azóta. Üdvözlöm Ács Lajost, Bánhegyi Bélát és Tamás Rezsőt. Gyerekek, induljon a podcast. Lajoskám, korelnök, te kezd el a Hévrestitől ezt az egész sztori. Ács Lajos vagyok. Röviden a vendéglátós múltam. 1972. május 1-én léptem be az utasellátó szabadságtéri kocsmájába, akkor még kocsma volt, utána átalakultunk étteremmé, az első olyan vendéglő volt, ahol menüt szolgáltunk föl, ezért asztaloknál sorba álltak, annyian jöttek át az áruházból, a pártházból, a városból, rengetegen érkeztek. Nagyon sok barátom dolgozott a vendéglátóba, osztálytársaim, jó barátaim, akik most itt ülnek, ők is régi vendéglátós barátok. És az utasellátóba kezdtünk el dolgozni, rengeteg sztorival, rengeteg élménnyel, nagyon jó csapattal. Egy 4-es csapatunk volt, akik dolgoztak a restibe. Fölszolgálás minőségi volt, ganzosok jártak hozzánk, rengeteg olyan ember, aki esténként a teraszunkon ült és sörözött. Naponta durván 6 hektó sört adtunk el ünnepnapokon, hétvégeken, ami óriási fogyás volt. A mai világban elképzelhetetlen, mert most eladnak 30 liter sört körülbelül egy hét alatt. Rövidből durván olyan fogyásunk volt, hogy 20-30 liter fogyott naponta. Az utasellátó pályafutásom után, a szabadtéri utasellátó pályafutásom után a Királyi Váróterembe kerültem le, ott dolgoztam 5 évig, mint műszakvezető, és utána kerültem Veresegyházra, a Veresegyházi restit csináltam 27 évig. Rengeteg sztorit tudnák vendéglátóból mesélni, azon kívül megfordultam, még Balatonon dolgoztam, vonaton dolgoztam, ugye utasellátó mindenféle vonalon mozgott, hajón. És akkor itt adnám át a szót Bélának és Rezsőnek a részgombos kezdetétől. Üdvözlök mindenkit. Azzal kezdeném, hogy a részgombos név az tulajdonképpen honnan ered. Ugye a bejáratnál, mert Gödöllő étterem volt a neve, de a bejárati ajtókon ilyen nagy részfogantyúk voltak, mint egy gomb, és onnan lett az elnevezés, hogy részgombos. 1971 tavaszán nyitott az étterem, próbaüzemmel. A vadászati világkiállítás, ami szeptemberben volt, tulajdonképpen akkor kezdődött a fő üzem. Rendkívül színvonalas, igényes étterem volt. Fehér kesztyűbe, angol szervízzel dolgoztak a felszolgálók. Mi abban a szerencsés helyzetben voltunk Rezsővel, hogy 1971. szeptemberében kezdtük tulajdonképpen vendéglátó pályafutásunkat, mint tanulóként. Az Ecseri úti iskolába jártunk iskolába, és tulajdonképpen ez volt a gyakorlati helyünk, a munkahelyünk. Pont beleestünk a vadászati világkiállításba, és már a második héten elvittek minket egy kitelepülésre, ami a Tölgyesi erdőbe volt, Kotoréken versenyre. Rengeteg olyan élményben volt már akkor részünk, ami a későbbi pályafutásunkat meghatározta. Feltétlenül meg kell említeni, hogy az étterem, mint mondtam, nagyon-nagyon színvonalas volt, és ehhez a szakmailag színvonalas munkához járult rendkívül színvonalas zenekar, ami az étteremben játszott. Az Orkár nevű együttes országos hírű volt. A környék összes fiatalja oda járt szórakozni. Hétköznap, hétfő, kedd, szerdán szünnap volt, csütörtök, péntek, szombat, vasárnap teltház volt. A zenekarba játszott, dobolt és énekelt egy olyan nevű
egyén, Kaszás Péter, aki később a Zámbor Jimmy összes slágerét szerezte. Gödöllői kötődése is volt neki, mert egy gödöllői lányt vett feleségül, azt hiszem Petrók lányt, vagy hívták, akik itt a Bethlen Gábor utcában laktak. Nagyon sok színvonalas rendezvényt is tartott az étterem. Felsorolni is nehéz, hogy kik azok az előadók, színészek, énekesek, akik műsoros estként felléptek ott. Volt egy olyan est például, hogy Máté Péter lépett fel, zongorázott, és elment az áram. Tehát nem volt erősítés, és az egyik nagy slágerét úgy játszotta végig, hogy észre se vettük, hogy nincs áram, nem volt erősítés neki, és ugyanúgy énekel tovább. De azt hiszem, hogy felsorolni is nehéz lenne. Aztán később átalakult az étterem, a helyi igényekhez igazodva egy kicsit lejjebb ment, ha nem is a színvonal, de az árakba mindenféleképpen lejjebb ment, és az volt a szlogán, hogy első osztályú színvonal, másodosztályú árak. Még az elején, itt az előkészületeknél említettél egy sztorit, az 2 forintosat, azt meséljük már el. Jó, hát igen, 2 hetes tanuló voltam, amikor a vadászati világkiállításról van egy olyan történet, ami meghatározta a vendéglátós élményeimet, hogy egy osztrák vadász benne ebédelt az étterembe, és voltak boxok az étteremben, 1-es, 2-es, 3-as, 4-es box. Az 1-es box, az első boxba beült a vadász a kutyájával, kiskutyájával, és rendelt egy bécsi tányérhúst, amit a kutyájának kellett kivinnem, felszolgáltam angol szervizzel a kutyájának, és 2 forint, ezt a régi vas 2 forintos boravalót kaptam, amit az idősebb pincérek, nevezetesen Szűcs Kálmán bácsi fölforrósított, hogy jegyezzem meg, hogy ez az első boravalóm. Ne dicsekedjek vele, ami beleégetett kicsit a kezembe. Dezsőkém, folytasd a részgombosbeli dolgokat. Nagyjából egyszerre kerültetek, ugye úgy hát teljesen hallottam. Igen. Teljesen együtt voltunk a Bélával, gyakorlatilag együtt jártunk iskolába, együtt jártunk, sőt még azt hiszem, hogy az MTK-ba is elmentünk egyszer fotbalozni, hogyha jól emlékszem, ugye? És mind a ketten megfeleltünk. Én csodálkoztam, hogy én megfelelek egyébként, de azon nem, hogy te, mert te jó fotbaloztál. És aztán utána ez nem tudtuk, igen, meg hát a bejárások, meg egyebek. De mondom, a Bélával nagyon nagy barátság volt, és nagyon sok sztorink volt. Én is egy picikét behalványult nekem ez a vadászati világkiállítás, de így, hogy a Béla elkezdte mondani, így minden beélesedett, és mindenre emlékszem én is valóban. A Pampula volt a gitáros egyébként, nem tudom, ez megvan? És a Kaszás volt a dobos az Orkán zenekarba, és szenzációsan jól játszottak. És mikor volt ez a idézőjelben olcsítás, tehát hogy olcsóbbá tették az árakat, levitték az árakat, hogy... Ti nem vittétek le? Hát mi nem nagyon vittük le, tehát figyelj, nekünk is azért, hát, ugye? És akkor azt hiszem, hogy a Pampuláék elmentek, és akkor jött a Lakatos Józsi bácsi. Igen, Lakatos Józsi bácsi, és akkor bizony előfordultak ilyen sztorik, hogy fogadásból ugye teljesen telt ház volt az étteremben, este gyönyörű szépen játszott a Lakatos Józsi bácsi, és a 5 vagy 6 tagú zenekara nagyon komolyan szólt, isteni jó volt, mindenki nagyon élvezte a dolgot, és akkor ez volt földobva, hogy aki mezitláb végig mer menni a Józsi bácsiék előtt a futószőnyegen, teljes teltháznál, az már nem is tudom, mi volt az ajándék neki, vagy a jutalma, és akkor én megcsináltam.
Tehát, hogy én eléggé bevállalós fiatal legény voltam, és akkor ezt megmertem csinálni. Utána azért voltak belőle kérdőre vonások, tehát behívtak az irodába, meg egy-két kérdést föltett a főnök úr annak idején, de mondom, számos sztori volt, meg szenzációs évek voltak. Nem is tudom, hogy nagyon szépek voltak. Még azt kevesen tudják, én sem tudtam sokáig, hogy magát az étteremnek az épületét, azt Makovács Imre tervezte. Ez hihetetlen. Egyik első munkája volt, és ez meglepő. Szóval akkor a részgombos, aztán ugye én akkor már olyan, tudom én, 10-11 éves lehettem, és szegény részgombos elképesztő mélyrepülésbe kezdett, legalábbis szerintem olyan 1978 körül. Ugye volt egy bisztró része, és amiből aztán abból igazi köpködős kocsma lett. Oda nagyon nem ismertünk bemenni gyerekként. Van még egy nagyon érdekes sztori, ugye ott volt a Kontyos hölgy, nem tudom, hogy hívják, mi kamaszkorunkban oda jártunk cigarettát venni. Nála volt pult alól, Gödöllőn nem lehetett sehol venni nyugati cigarettát, hosszú multit, meg hosszú malból. Erről esetleg van valami sztoritok? Nagyon sok sztori van szóra. Az volt a jó vendég, aki cigit vett az Ida néni. A többi nem volt jó vendég, az volt jó, aki cigit vett. Volt egy gázszerelő Gödöllőn, a Szedőpista, a Csavar, a Becervé Csavar, az rendszeresen bejött, és cigit vett az idei Kent, Marlboro, Suezant, tehát ami akkor menő cigaretták voltak, és eltette a zsebébe a cigarettát, a zsebébe meg románcot, vagy fecskét, vagy valamit tett. És ha valaki kért tőle egy szál cigit, akkor nem azt adta, hanem kivett egyet abból a cigarettából. Hát a Ida néni az egy történet a étteremnek, a Gödöllő étteremnek, a részgombosnak. Ő nyitás óta ott volt, és egy olyan, mintha egy alapkövület lett volna benne az étteremben. Itt hagy meséljek el az Ida nénivel kapcsolatban egy nagyon jó és rövid sztorit. Ez az osztálytársam, aki akkor egy csapatban dolgozott, ott voltak a Rezsőjék is és a Béláék is abban az időben. Az Ida néni egy pulpitoson ült fönt a konyha sarkába, ő volt a felíró. Tehát ő írta föl, hogy milyen ételt visznek ki, és felülről nézte a pincéreket, hogy vitték ki az ételt a kezükön. És az Ida néninek az italába, mert egy kicsit italozott azért az Ida néni, az italába altatót csempésztek, és elaludt a pulpitoson, és ott annyi ételt vittek ki azon a órában, vagy 2 órában, ami belefért különben. Egyébként Ida néni az valóban, ahogy a Béla mondja, ő szerintem a kezdetektől a végéig ott volt, aztán a lánya is odajött, az Éva, a Siklosi Évi. Jó, hát akkor haladjunk tovább. Rezső, ugye te onnan elkerültél, és akkor hogy folyt tovább az életed? Hát én bevonultam 77-be katonának, aztán 79-ig, úgy akkor még 2 évig voltam katona. Akkor onnan lementem a Balatonra dolgozni, megnősültem utána, és Gödöllőre költöztünk, mert egy kisebb ideig Vácon laktam, egy 3-4 hónapig, volt feleségeméknél, és Gödöllőre költöztünk, és akkor ugye jött a kérdés, hogy hova menjek dolgozni, és nekem volt egy olyan ötletem, hogy bementem az étterembe, és gyakorlatilag az ottani dolgozóknak a 80%-a régi kollégaként üdvözölt, és akkor oda mentem brigádvezetőnek. Én voltam az egyik brigádvezető, a másik brigádnak a Gerlach Géza volt, a Kornél, és akkor ott dolgoztam addig a pillanatig, amíg jött egy lehetőség, megjelent én szerettem volna leválni, már szerettem volna önállósodni. Tehát nekem voltak mindenféle elképzeléseim, meg terveim. Nem nagyon beszéltem róla senkinek, de én Gödöllőn kerestem egy olyan helységet, ahol tudtam volna csinálni egy néhai halászcsárdáknak a hangulatát tudtam volna visszahozni.
cigányzenével, gyertyafényes vacsorákkal, különböző ilyen folklórműsorokkal, csoportoknak, és ez volt nekem az egyik nagyon nagy tervem. Aztán úgy alakult, hogy jött egy pályázat, az akkori tanács kiadott egy ilyen pályázati felhívást, hogy a Szabadságtér 4 talán a Szabadságtér 4 szám alatti épületnek, ami régen testőrlaktanya volt, az kívülről rendbe rakták nagyjából, de belülről bizony eléggé problémás állapotban volt. Nem volt benne se víz, se szennyvíz, se áram, se semmi nem volt benne. De adtak egy pályázati felhívást, hogy már pedig a tanács ebből szeretne csinálni egy korabeli hangulatú cukrászda eszpresszót. És akkor elkezdtem rajta gondolkozni, hogy akkor nagyon sokat gondolkoztam rajta napokig, meg hogy akkor mi lenne, hogy lenne, és aztán végül is az lett a dolog vége, hogy megpályáztam, és egy olyan komplett pályázati munkát sikerült leraknom az asztalra, hogy 3-an pályáztunk meg, egy visszalépett, és a ketten maradtunk, és hál' Istennek én nyertem meg ezt a projektet, és akkor bizony egy nagyon komoly munka elkezdődött, teljes kőműves munka, szét lett borítva minden, a burkolatoktól kezdve meg kellett oldani a szennyvíztől kezdve a vízig, mindent az ég egyatt a világon. Nagyon sokat dolgoztunk rajta, és 1983. november 11-én sikerült megnyitnom az üzletet, Pálma cukrászda néven. Azért lett Pálma, mert én gyakorlatilag a Pálmaházban nevelkedtem, a néhai szállodába, aminek az alján, ugye, amit sajnos lebontottak, és ott gyakorlatilag ott gyerekeskedtem, ott nőttem föl, és azért lett Pálma cukrászda. Lehetett volna más is, de azt gondoltam, hogy ez talán találó lesz meg, de nem is volt ezzel baj szerintem. Hány évig csináltad ezt? Ez 15 évig. 15 évig csináltam, és hát az első időben, megmondom őszintén, azért nagyon-nagyon nagy teher volt rajtam, mert volt 7-8 alkalmazottam, ígérni kellett mindenkinek. Na most ez iszonyatosan kockázatos, ez nagyon-nagyon kockázatos, tehát neked úgy kell dolgozni, hogy azok az emberek, amit te ígértél, azokat a fizetéseket, azokat a pénzeket bizony ki kell fizetni, mert ez másképp nem megy. És akkor voltak ilyen ötleteim, amiket végül is meg is valósítottam, hogy az én keresztanyám, Isten nyugosztalja, dolgozott az Átrium Hyattba, mint ruhatáros. De egy nagyon jó svádájú, egy nagyon belevaló csaj volt, és ott ismerte őt mindenki. És az Átrium Hyattnak a főcukrászával ő nagyon jó viszonyban volt. És én beszélgettem a keresztanyámmal, hogy mik a terveim, és akkor mondta, hogy ő neki van egy nagyon jó ismerőse, hogy ha gondolom, akkor bemutat neki, és akkor beszélgessek vele. És akkor ez a beszélgetés után én hazajöttem, és elkezdtem rajta gondolkozni, hogy mondom, mi lenne, hogyha én megkérném azt, hogy 1-2 hónapot dolgozzon nekem. És elég bátor dolog volt, mert nekem, tehát a cukrászat elég messze állt tőlem. És bementem az Átriumba, és leültem kávézni ezzel az úriemberrel, és meg tudtam őt győzni arról, hogy 1 hónapig odajön, oda veszek még egy cukrászt, és be tudja tanítani tehát hogy akkor mik a szokások, és hogy van, és mint van. És hál' Istennek ez volt november, 11-én volt a nyitás, de hát mindenkin egyenruhát csináltattam, meg tehát őszintén megmondom, iszonyatos komoly adósságba vertem magam, amit
amit hát egy fél év alatt, hál' Istennek sikerült lenulláznom. Nagyon ment a hely, én is jártam oda, kamasz voltam. Igen, nagyon, nagyon komoly teltházak voltak, állandó élőzene volt, volt olyan, hogy a zavarszállónak a zavarszállóba fölmentem a bárba, és ott játszott egy zenekar, és mondták nekem, hogy nekik mikor jár le a szerződésük, hogy nézek utána. És mondom, akkor fölmegyek meghallgatni. És beültem a bárba, és akkor meghallgattam, utána összeültem velük, és akkor sikerült őket is meggyőznöm, hogy kijöttek Gödöllőre. És, de hát nagyon sok nekem a Sás Karcsitól kezdve, aki tényleg nagyon-nagyon jó kollega volt, és nagyon jó haverok lettünk. Hát én már nem tudok. És a törzs vendégek, és igen, akik visszajártak. És a törzs, igen. Még a felsőpolcos Borospult. Hát a felsőpolcos, az a Királyi Váróteremben volt egy nagyon csinos lány, itt pont a barátaim meséltek róla, hogy együtt dolgoztak vele a Részgombosba, Zsuzsika, akinek gyönyörű, hosszú lábai és szomja volt, gyönyörű lány volt, és azért vettük föl a restébe, mert dolgozni ugyan nem tudott, de nagyon csinos volt, nagyon mutatós volt, és a Bálint kollégám kitalálta, hogy a felsőpolcra fölraktunk 30-40 üveg bort, és jöttek a gépgyáriak ugye délután a munkából, és hát mindenki ugye azért jött be, hogy egy kocsmába, hogy igyanak valamit, és kitalálták azt, hogy ugye a felsőpolcról elkérte az egyik egy üveg bort, és a Zsuzsika fölnyúlt érte, és hát ilyet nem láttak mostanában különben, és utána a 30 üvegbort 10 perc alatt eladtuk, mert mindenki megvette a hosszú nyakukat, amit nem akartunk eladni. Na ennyi, te jössz. Akkor Ezsőt még, amit kifelejtettem. Hát a Kinyerma című játék, az egy véletlen folytán sikerült elintéznem, hogy a Cigány Györgyel sikerült, ő volt akkor a főszerkesztője is a műsornak, meg aki vezette az adást, az is, és a Pálma Presszóba, igen, és a művelődési házba bemutattak neki, és gyakorlatilag átmettünk, egy kávét megittunk, és akkor sikerült megállapodni abba, hogy hosszú-hosszú évekig minden, tehát évente egy alkalommal nálam volt, ha Gödöllő, akkor nálam volt a Kinyerma című műsor. Nagyon furcsa volt először, mikor eljött a technikai stáb, megérkeztek délelőtt, ugye délben volt mindig a műsor, közvetlen a hírek után, és megjött a technikai stáb, az egy darab úriember volt, meg egy a gödöllői postáról, és én mondtam nekik, hogy mondom, nekem nincsen telefonösszekötetésem, tehát akkor nagyon nagy szám volt még az, hogy valahol legyen telefon, nekem nem volt még az üzletben telefon, és mondom, hogy ez hogy lesz megoldva. Azt mondja, hogy bízzam rájuk, mert azt ők nagyon huszárosan meg fogják tudni oldani. És a mellettem lévő épület, ami akkor ilyen gödöllői művésztelep volt, onnan húztak át egy kéteres vezetéket, rátettek a végére egy tekerős telefont, és mondom, hogy ez lesz az egyenes adás? Igen, és mondták, hogy igen, ezt így oldják meg. És úgy is volt, gyülekeztek az emberek, és megjelent a Cigány György is megjött, és akkor ugye föl volt hangosítva a rádió, és a hírek vége volt, és akkor jött a bevezető zene, és akkor aki kérdez, Cigány György, és aki válaszol, és már tolták oda a mikrofont a játékosnak. Minden alkalommal ilyen zongora alakú tortát csináltunk a győztesnek, vagy aki megnyerte a játékot, hát a pénzjutalmon felül, de nagyon nagy sikere volt neki egyrészt, másrészt Gödöllőnek is jót tett, azt gondolom, az üzletnek is jót tett, egy kis reklám volt Gödöllőnek is, az üzletnek. Igen. Nagyon térjünk még vissza egy picit a Márványra, ugye? Mert ott nem egyedül voltál, valakivel voltatok, ugye? Ott a Bálinttal, a Bánkuti Bálinttal voltam műszakban, és egy nagyon híres család kapta meg a Gebint, akkor még Gebines kocsma volt,
és ez a Harangi család volt. A Harangi család az arról volt híres, hogy a fiúk, az egyik fiúk az a Jónyer Klampár csapatban, ő volt a tartalék. Tehát a Harangi Sándornak hívták őt, és ők kapták meg a Gebint, és ők elfelezték velünk a Gebint, és mink a Bálinttal dolgoztunk ott tévet. Óriási buli volt, tehát buli volt, szó szerint buli volt az a kocsma. Ott a legendás kocsmai fesztiválok voltak szó szerint. Reggel úgy kezdtünk, 4 órakor nyitottunk, és úgy kezdtünk, hogy 120 féldeci, 60-60-60 féldeci volt kitöltve tálcára, mert az első busz, mikor bejött a buszpályaudvarba, ugye ott volt velünk szemben a buszpályaudvar, akkor az egész busz bejött hozzánk, a sofőrrel együtt, kalauzzal együtt mindenki, és akkor mindenki vette el a piát, és piázott, és kávéztak, és japfáztak, és málnáztak, és szendvicseztek meg, ették az utasellátó csokirolót, meg a debrecenit, úgyhogy ez egy legenda volt abban az időben. Én itt szeretném megragadni azt az alkalmat, hogy arra térjek rá különben, hogy ugye itt ülünk 2 legendás vendéglátós barátommal, és ha a legendákról beszélünk, azért egyetlen nevet meg kell említeni, az a Répás József volt Gödöllőn, aki szó szerint egy vendéglátós legenda volt. El lehet képzelni őt, aki nem ismeri őt, az egy 90-es sármos férfi ember, akiért meg voltak bolondulva a nők. Szerintem a Gödöllő egyik legszebb lányát vette el feleségül, és ő vele élte le egy darabig az életét. Ő dolgozott a Részgombosba, dolgozott a Szaltercsárdában, és utána az egyetemi presszót a feleségével csinálták együtt. Az egyetemi presszó legendás volt akkor, ott megfordultak olyan zenészek, ami élmény volt. Tehát ott a Szakcsi Lakatostól kezdve a Radics Béla bőgözött, a Beckett Tóni pisztonozott, és a Tormai Andris zongorázott, és eszméletlen milyen hangulat volt. Apám is ott a Berki József zenekarában, ott van valahol a fotó. Nekünk törzsejünk volt, fotballmeccsek után ott csapottunk le. Az úgy történt, hogy teli volt a presszó egyetemistával, akkor a Répás, mikor mi megérkeztünk, akkor Répás fogta és 6 egyetemistát kitanácsolt az üzletből, és akkor mi leültünk a helyükre, ez volt a menete a Répának. A Répáról tudni kell, hogy egy legendás vendéglátós volt, ő neki rengeteg barátja volt Budapesten, ugye szállodában dolgozott, meg ilyen helyeken, és hát van egy nagyon jó sztori, amit röviden elmesélek nektek. Ezt én úgy hívom, ezt a sztorit, hogy Répával 24 óra Budapesten. És ez úgy történt, hogy nekem az anyukám minden évben adott egy öltönyre való pénzt, hogy menjek be a belvárosba, vegyem meg az öltöny anyagot, és utána a Szabóhoz, a belvárosba, Váci utcába felvittem a Szabóhoz, és egy öltönyt. Ugye akkor az volt a divat, hogy minden évben 2 öltönyt csináltattam. És érkeztem a Keletibe, a villamossal, akkor még a Keletibe bement a villamos teljesen előre a keleti pályaudvarhoz, és szálltam le a hévről, soha nem felejtem, elcsúszott az idő, mert esős idő volt, és macskakő volt ott, és sárga macskakő, és majdnem, mikor leszálltam a hévről, majdnem hanyat vágtam magam, és kifogott meg különben, hát a répa. A Répás meg visszafele jött volna Gödöllőre, és hát egyből nagy barátok voltunk ugye az üzletből, az egyetemi presszóból, és elkapott, és mondta, hogy Lajoskám, azt mondja, mit csinálsz? Mondom neki, hogy megyek öltönyt csináltatni. Azt mondja, mennyi pénz van nálad? Hát akkoriban ez olyan, azt hiszem, hogy 5000 forint érték volt, az óriási pénz volt abban az időben, és mondta, hogy figyelj ide, hagyd a fenébe ezt az öltönyt, azt mondja, add ide nekem ezt az 5000 forintot, azt mondja, elviszlek ma egy napra téged, azt mondja, holnap reggel bejössz a presszomba, és akkor elintézzük ezt a számlát veled. Hát én benne voltam a balhéba, gyorsan mondom, különben már ott kezdtünk, hogy beültünk egy taxiba, és a Náncsi néni vendéglőjébe fölvitt, ahol a Náncsi néninek ő majdnem fogadott fia volt, imádta őt az öregasszony, megetetett bennünket, megitatott bennünket. Utána visszafelé ő elpletykálta, hogy jogászbál van a Szabadság szállóba, és Répa mondja, hogy mondták a műsort, hogy a Kósjan énekel, és mondta a Répa, hogy akkor megyünk a jogászbálba. És akkor mentünk a jogászbálba, és a Répánál volt az összes pénzem, tehát akkor még ugye voltak 10-es, 20-as papírban, 10-es, 20-as, 50-es, 100-as, azt hiszem, hogy 100-as volt a legnagyobb pénz, és a Répa nekem idadott durván egy olyan 6 darab 20 forintost, hogy amikor megyünk befelé, akkor londinereknek jobbra-balra adjak egy-egy 20-ast különben. Tehát így vonultunk be a bárba.
Fölmentünk a bálba, Kós Jani énekelt, táncoltak rá, tehát nem műsort adott, hanem táncoltak rá, és Répa mondta, hogy az a mi asztalunk. Hát én naív gyerekként leültem az asztalhoz, és akkor ott boroztunk meg, ami az asztalon volt, mert azt hittem, hogy be van készítve, hogy ezt ő készítette oda. Csak a táncolók jöttek fel, aztán elzavartak bennünket az asztaltól, mert teljesen idegen asztal volt. Úgyhogy Répa fönt ült a bálpulton, és integetett, hogy most már ide jöhetsz. És hát végül is a vége a sztori, a nagy sztori, hogy az egyik gödöllői cigányzenész, a Patyó, ugye itt játszott a Halászcsárdába előtte, és akkor ott játszott ezen a bálon, és magyar ruhába volt beöltözve, és a Répát megkérte, hogy hazaviszem, engem Józsikám, azt mondja, hazaviszlek, de azt nem öltözhetsz át. És a taxival úgy jöttünk haza Budapestről különben, hogy a taxival le kellett húzni az ablakot, mert a Patyó játszott egész Gödöllőig, és a cinkotai rendőr leintett bennünket, de azt hitt, hogy befordulunk Cinkotán. És a kisbalog megállított bennünket, és leigazoltatott bennünket teljesen, és hát végül is ez volt a lényeg az egésznek, hogy hazaértünk szerencsésen, és elváltunk egymástól, mind a ketten kifizettük a taxit, én a jobb oldalon, ő a bal oldalon, mert a taxis dörzsölt volt, és másnap délelőtt fölmentem hozzá az agrárpresszóba, amikor nyitottak, mert mondta, hogy menjek föl nyitásra, és akkor, mikor beléptem az ajtón, akkor csak így csinálta a kezével, hogy csit, és akkor szia mögött kijött, és mondta Leóskám, akkor mennyi volt az a lóvé, mert nem is emlékezett rá, hogy mennyi pénzt adtam neki, mondhattam volna nyugodtan 10 000 forintot, vagy 8 000 forintot, de hát egy öltöny ára volt, én azt visszakaptam, örültem neki különben. Jó. Úgyhogy... Még egy sztorit majd elmesélsz, Lajos, csak most a Béla is. Az étteremre, a Gödöllő étteremre egy picit visszatérve, de ahogy említettem már ott a 70-es években, a Gödöllő vonzáskörzete fiataljainak volt a szórakozóhely. Ez egy kicsit később megismétlődött, a 80-as évek közepétől szintén központ lett, ugyanis akkor indult be a diszkó. Igen. A Misi, Kuruc Misi féle diszkó. Rengeteg fiatal járt hétvégeken a diszkóba, és amikor ez már kicsit környékbeli házakból jöttek az ajszínmérések, és egy kicsit már kellemetlenül vált, akkor abba kellett hagyni, és tulajdonképpen attól az időtől kezdődött a Részgombosnak a lefelé csúszása, utána a jelenlegi vezetés átalakította az éttermet, és a két nagy teremből az egyik nagy terem, ami tulajdonképpen a kastély oldalára nézett, hát például az a terasz, az a világ legjobb terasza volt. Oda az fantasztikus volt. És abból a nagy teremből bowling pályát csinált, és onnantól kezdve az étterem csak ment. Elvesztette a jellegét, elvesztette a színvonalát, és az vezetett ahhoz, hogy tulajdonképpen be is zárt. És aztán a 90 után pedig üzletház lett belőle. Hát azért Laguna néven, igen. Be is zárt, tehát onnan indult a csúszás lefelé. Még ott hátul valami üzemelt, ott valami hátul kellett Hát bemenni. a Kocintó volt, meg igen, de hát azok már... Na ott, ő a juhász Mari. Ja, teraszon. Gugó Zsuzsa a juhász Mari, meg az Igen, Ida Gugó néni. Zsuzsa a juhász, Igen. Tehát az a terasz oda kiült valaki, vagy enni, vagy csak kiült egy kávé mellé, vagy egy sör mellé. Az egész várost, a forgalmat látta, nagyon szerették a vendégek. Nagyon szerették a vendégek. Hangulatos volt még a kastély felé néző teraszon volt egy nagy étterem, ilyen nagy, nem nálam volt, ilyen világító. Igen. Még annyit, hogy a Makovec ott kikötötte, hogy biztos emlékeztek rá, hogy a terasznál két magas fenyőfa volt, és azt nem engedték kivágni, igen. És úgy lett kialakítva a Hát ott mellette a szobor. Hogy ne kelljen, beépítették a két fenyőfát a teraszba. Mellette meg ott volt a szobor, ami jelenleg is ott van még a szobor. Tehát nagyon szép volt, nagyon szépen meg volt építve az étterem, és színvonalas volt. Ez volt a Gödöllő Annó podcast 4. adása. Köszönjük, hogy megnéztétek. Iratkozzatok fel a YouTube csatornára, és nézzétek a Gödöllő Annó Facebook csoportot, és kövessétek figyelemmel, mert mi együtt dolgozunk ezzel a csoporttal. Még egyszer köszönöm, sziasztok!